Nem, mennyire jó. Itt lehet a személyes edzőm, és járkálhatok hálóinkben, anélkül, hogy a körbe-körbe rohangászol a gyerekek miatt kéne Jó aggódnom. reggelt! A kávé cukorral vagy édesítővel kérem? Csókkal. Jól aludtál? Mondjuk. Aggódom, hogy mit fogok kitalálni holnapra, mert tegnap azt mondtam, hogy vásárolni megyek valamit a kocsihoz, de ma nem tudom még mit mondjak. Mondhatod azt, hogy megint a kocsival van valami probléma, mondjuk a fékekkel, vagy a kipufogóval, nem? Jobb lenne elmondani az igazat, és leköltözhetnénk együtt délre örökre. Ó, Istenem, erről ne is álmodj, Pedro. Azért vagyok itt, hogy visszanyerjem Fedét. Ne felejtsd el, hogy hamarosan Szenyóre Fritzenwalden leszek. Édesem, sajnos be kell érned azzal, amit most tudok adni. És kész. Egy terhes nőnek védelemre van szüksége, nem gondoltál még rá? Nem gondoltál rá, hiszen férfi vagy. Egy férfinak a születés csak formalitás, semmi több. Egy nőnek viszont... Egy nőnek minden finita. Szegény magányos kislányom. Mit csinálhat abban a lakásban a Callao és a Quintana sarkán? Na ennyi. És most gondoljunk pozitív dolgokra. Mit szeretnél csinálni? Menjünk le a folyóhoz sétálni? Nem, nekem vissza kell mennem. Ugyan már. Tudom, hogy velem akarsz maradni, és eszedben sincs visszamenni a házba. Biztos felébreztem. Nyugodj meg. Biztos, hogy az anyám zaklat minket. Istenem, az a nő nem képes békén hagyni. Hova mész? Nem akarom, hogy meglásson itt. Ne foszd meg attól a gyönyörűségtől, hogy lássam az arcát, amikor meglát minket együtt. Szörnyet hall, ha meglát. Mindegy, nem érdekel.